A Batthyányi Általános és Sportiskolában Rejter Vivien testnevelő tartja a gyógytestnevelés órákat, aki elmondta, hogy a gyógytestnevelésre küldött gyermekeket 3 kategóriába sorolhatjuk. Az idejáró gyerekek mind 2/A kategóriába tartoznak, ami azt jelenti, hogy testnevelés órán részt vehetnek, viszont gyógytestnevelés óra kötelező számukra. Van a 2/B kategória, ami azt jelenti, hogy csak gyógytestnevelésre járhatnak, de ilyen nincs itt a csoportunkban, illetve a 3-as kategóriába tartozók, ők teljesen fel vannak mentve minden alól. A 2B, valamint a 3-as kategóriába tartozók tehát egyáltalán nem vehetnek részt a hagyományos testnevelés órán, többségük komoly gerincdeformitással rendelkezik. Tilos nekik a rázkódással járó testmozgások, tehát ők kevésbé végezhetnek ugrálásokat, szögdeléseket, illetve a fordított testhelyzetektől félnek, a ducibbak, nem mernek fölmászni a bordásfalra, tehát számukra azért több veszélyt jelent ilyen szempontból a mozgás. Minden évben van iskolaorvosi szűrés, az iskolaorvos megvizsgálja az összes gyermeket, és ő sorolja be őket gyógytestnevelésre. Ehhez nekünk kell, illetve ajánlatos nagyon egy ortopédiai szakvélemény, hogyha ortopédiai a probléma, illetve belgyógyászati elváltozások fordulnak még elő. A Batthyányi iskolában jelenleg egy alsós és egy felsős csoport működik 16-16 tanulóval. Közöttük is akadnak gerinc problémás gyerekek, néhányan pedig lúttalppal rendelkeznek, de az ő állapotuk nem zárja ki a hagyományos tornaórákon való részvételt. Nekik állapotuktól függően különböző feladatokat kell végezniük. Egy picit nehezebb, mint a többi óra, jobban kell differenciálni. Bemelegítéssel szoktunk kezdeni, mint minden órán, illetve amelyik feladat az egyik gyermeknek korrekció, az a másik gyermeknek prevenciós jellegű. Illetve vannak olyan feladatok, amelyeket egy-két gyerek nem végezhet, és akkor nekik más feladatot kell végezniük. A gerincdeformitással rendelkező tanulók állapotában nagymértékű javulás érhető el, például a képen látható óriási labdákkal. Mindenféle érdekes gyakorlatot fogunk végezni, hasonlóakat, mint testnevelés során, de itt a célunk főként az, hogy az izomzatukat harmonikusan fejlesszük, hogy ezáltal kialakuljon a gerincfűző és megtartsa a normális helyzetben a gerincoszlopot. Alsóban nagyon-nagyon sokat játszunk, úgyhogy a nagy részük szereti a gyógytestnevelés órát. Persze van olyan is, aki nem annyira szeret mozogni, ő testnevelés órán sem túl aktív, de hát próbálom minél változatosabban feltölteni az órát gyakorlatokkal, hogy nehogy unatkozzanak. A felsős csoportban kicsit másabb jellegű az óra, ott már specifikusabb, tehát ott is van játék természetesen, de inkább rámegyünk azokra a feladatokra, amelyeket személy szerint nekik végezni kell, és ők már azért sokkal tudatosabban csinálják. A kicsik még nem tudnak annyira odafigyelni. Rejter Vivien végül elmondta, az, hogy valaki gyógytestnevelésre jár, nem zárja ki azt sem, hogy emellett és a hagyományos tornaórák mellett egyesületi keretek között is sportoljon. Sportiskoláról lévén szó, különösképpen támogatja az intézmény az iskolán kívüli sportot. Sőt, vannak olyan sportágak, amelyek egyoldalú terhelést biztosítanak a gyerekeknek, így előfordul az is, hogy éppen ezt kell korrigálni a gyógytestneveléssel.